Na sziasztok! Újra itt egy videóban. Most Premium Goldot fogunk bontani. Elvileg 6 darab ugye Premium Gold van. Egy ugye ilyen csomagban 3 darab van, és reméljük, hogy ugye ebből a kettőből különbözők jönnek, ha egyáltalán 6 darab van. De akkor én el is kezdem. Ez azért képernyőn van. Oké. Mindig próbáljátok meg először a feketébe kibontani. Így néz ki belülről. Nézzük a Premium Goldokat. 4 van. Egy csomagba. Ja, egy coin. És akkor egy Vininek, nekem egy Vini, egy Dembélé, egy Szoboszlai Dominik. Nagyon szépek. Szóval ezeknek, mint ahogy tudjátok, megmondtam, nem kellene ebbe benne lenni. De ez a 350 coins, ez biztos, hogy benne lesz. Akkor kinyitom a prémiumot. Ebben meg ugye sima Premium Limited lesz. A Premium Limitedünk egy Jude Bellingham, angolos, és egy Shield, Rüdiger. Egy Rüdiger Shield, vagy Elite. Na szóval a limitedeket én most ide teszem. Shieldet, azt ide. Egy Club Edic, Eintracht Frankfurt. Egy Fans Favorite, Igor Jesus. Al Hassan. Rodinei. Henderson. Egy Arthur és egy Garcia. Az olyan. Jaj. Most bontja szépen. Ne ugyanazok a limitedek legyenek. Ugyanazok jöttek. Na, ezzel, hogyha csak 3 van, akkor igen, akkor egy kicsit hülyék voltunk. De hogyha 6 darab van, akkor maximum csele, igen. De még van Zozónak egy prémium csomagja. Érdekes legyünk el, hát ha abból egy dupla limited prémium jön. Egy Barella. Egy Elite. Jamal. Nagyon szép. Jó. Egy Olize. Francia. Egy ilyen Martinez. Emiliano Martinez. És egy Legend Luis Figo. Robertson. Liverpool. Egy Paskalakis. Egy Virman. Ez meg mi? Na mindegy. Egy Tomori. És egy Batshuayi. 365. Ez ilyen És ezt úgy hívják, hogy FIFA logó. egy Na, szerintem jók a Premium Limitedek. Nem baj, ha tudjátok, hogy egyáltalán mennyi van belőle, meg bármi, akkor írjátok meg. Ahogy logikázok a Premiumba, szerintem egy garantált elit van. Szóval, ha veszek egy ilyet, akkor egy Premium Limited-et tehettek szert, meg egy elitre. Köszönjük, hogy itt voltatok, tekintsétek meg további videóinkat, lájkoljatok és iratkozzatok fel. Sziasztok!